4 évvel ezelőtt. Önd be a szemed és lélegezz mélyeket! Képes vagy rá! Ez csak autóvezetés! Ez csak autóvezetés! Nekem van szükségem segítségre! Azt mondtad, hogy most elolvastad a gyerekeinket! Elolvastam, de ilyen stresszről nem írtok a rút kiskacsába! Nem a gyerekeknek szóló könyveket, a róluk szólókat! Ne üvöltözz velem! Most csak az a dolgot, hogy ne hozd világra a papát! És folyton ezt csinálod! Csak egy kis együttérzést kérek! Érezz együtt a fájdalommal! Inni, helyezd magad kényelembe! Alig várom, hogy találkozzak a kis hugunkkal! Igen, én is! Így jobb lesz lovagot és hercegnőt játszani! És megtanulunk meghallgatni másokat! Pontosan, és megtanulunk meghallgatni másokat! Ráadásul jó fejek leszünk, ha megvédjük! Hét a kis csinisz! Na jó, talán mégsem. De összehoz a barátnőivel, amikor meg akarunk házasodni. Nem is tudom, sokkal fiatalabbak lesznek nálunk. Majd viszonozzák a gondoskodást, amikor megöregszünk. Tényleg? Minden esetre alig várom, hogy lássam. Mindjárt meg lesz! Egy kicsit még várhatok. Tarts ki, mindjárt ott leszünk. Csak beparkolok. Nincs időnk. Jó, autós kiszolgálást kérünk. A kórházban nincs autós kiszolgálás. Nyomjon! Gratulálok! Most már van. Fiúk, köszönjetek a hugotoknak. Elejsz! Ó, nézd csak rá! Olyan édes, hogy kihullik tőle a fogam! Darwin, azt hiszem kisebb baleset ért. Csak elolvadt tőle a szívem. Most megfigyelhetjük a fehérfejű rétisas életének első másodperceit, de ki hinné, hogy ez az aranyos fióka ugyanakkor egy született vadász! Ha fontos a testvéri szeretet, akkor ő az a sas, akinek semmi sem számít! Nem létezik, hogy szándékosan lökjön ki minket az autóból! Tudod miért? Mert minden lény ártatlannak születik! Azt hiszed, hogy minden lény ártatlannak születik? Nézd a cápai vadékokat, ahogy leszámolnak egymással! Várj, talán csak azért tette, mert félt. Szóval, mit csinálunk, ha valaki fél? Szedd már össze magad! Ne verd ki a hisztit! És mit csinál egy kiegyensúlyozott ember, ha valaki fél? Megmutatjuk neki, hogy szeretjük. Szeretlek és értékesnek tartalak! Haver! Így már jobb. Látod? Boldog baba! Szia, Eneis! Mi az, amit rajzolsz? No, hát, nagyon jó! Az ott anyu? És az a papus? És mi hol vagyunk? Na hát, mi vagyunk a virágok? Aha, értem. Játszunk valamit. Szeretnél játszani? Jól van, ezt bújócskának hívják. Mi behunjuk a szemünket és számolunk, te elbújsz. Kezdjük? Egy, kettő, három, négy, hat, nyolc, tíz! Aki bújt, aki nem jövünk! Hé, hova mész? Úgy megijedtem. De a te lelked legalább felfelé szállt. Most azonnal visszamész oda, ahonnan jöttél! Az micsoda? Senki se szeret. Aláírás Gumball és Darwin. Hé, én sose írnék le ilyesmit! Senki se szeret. Ez már élethűbb. Mi történik itt, Eneis? Csapda!
make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place. Singing, we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street. Gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace. Waving your banner all over the place. Somebody better put your bag into your place. We will rock you. Sing it. We will rock you. Everybody, we will rock you. Somebody better
better put your bag into your place. Hey, Dogre. Oh, no. ¿Qué pasa, Tefa? Yeah, yeah. Tengo en esa historia algo que confesar. Entendí muy bien qué fue lo que pasó. Y aunque duela tanto, tengo que aceptar que tú no eres la mala, que el malo soy yo. No me conociste nunca de verdad. Esa fue la magia que te enamoró. Y es que no quisiera estar en tu lugar, porque tu error solo fue conocerme. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Sí. Échame la culpa. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Sí. Échame la culpa. Somebody better put your bag into your place. We will.